Szóval, top 10 legtöbbet streamelt női előadó. Taylor Swift. Taylor Swift első. Gondoltuk. Billie Eilish. Billie Eilish harmadik. Ariana Grande. Ariana Grande, ő a második. Tehát kilőtted Jó az vagyok. 1-2-3-at. Rihanna. Rihanna negyedik. Szép. Katy Perry. No. Lady Gaga. Lady Gaga hetedik. Olivia Rodrigo. Nem. Akkor Britney Spears. No, Nincs benne? nincs. Ezek tipikusan énekesek? Mindegyik énekes. Mindegyik. És még 2 kéne kitálnod, 5, 6 és 8, 9. Az 4. Na, amúgy azon de 2. Régen adtak ki már zenét? Nem. Dua Lipa. Dua Lipa 5. A 9. ő nagyon féltékeny valakire. Nagyon féltékeny valakire. Aha. Aj, Adele. Vagy Beyoncé. Na melyik? Beyoncé. Guess who's jealous of Adele? Beyoncé. 9. Beyoncé. Jennifer Lopez. Nem, de az irány jó amúgy. Hasonlít a haja egy kicsit nekem. Shakira. Igen. 8. Shakira. Na, a 6-tól berakok egy számot. Lana Del Rey. Lana Del Rey a 6. És az utolsó... Karol G. Sű. Gratulálok. Köszönöm szépen.